Az egészségügyi ellátásról gondoskodni kell, ezért az orvosi rendelők működnek, csak a megszokottól eltérően szigorú óvintézkedések mellett. Kosár Kinga gyermekorvos is rendel, elsősorban telefonon vagy elektronikusan konzultál a gyerekek szüleivel. Először a szülők telefonon konzultálnak, beszélgetünk, és én eldöntöm a tünetek alapján, hogy kell-e jönni és kinek. Tehát most inkább a távgyógyítás van folyamatban a rendelőmben. Nagyon-nagyon sok telefont intézek el, és a betegek közül 1-2, maximum 3, akinek kellett jönni például a múlt héten. Elsősorban enyhe légúti panaszokkal keresnek föl telefonon, azt meg tudjuk beszélni, de ha valakinek több napja például magas láza van, rossz állapotban van az a kisgyerek, akkor természetesen személyesen meg kell őt vizsgálnom. A rendkívüli állapot kezdetében, az első héten leállítottuk az összes státuszvizsgálatot, az úgynevezett tanácsadókat és az oltásokat is. A második héttől megkezdtük a 3, 5 és 12 hónapos csecsemők oltását, tanácsadó vizsgálatait. A gyógyszertárak bejárati ajtóin gyakori felirat volt, hogy szájmaszk, védőkesztyű és fertőtlenítő nem kapható. Mára a helyzet kezd javulni, mert a forgalmazók a nagy roham után ismét kezdik ellátni a gyógyszertárakat, viszont az árak megemelkedtek. Folyamatosan most már kapunk ajánlatokat maszkokra különböző forgalmazóktól. Nagyon-nagyon kell mérlegelni, hogy mire bólintunk rá és mire nem, mert hihetetlen szintű üzérkedés folyik a maszkokkal. A fertőtlenítőt a WHO recept alapján magunk gyártjuk egyelőre, és a géles alapú fertőtlenítőkkel is ugyanaz a helyzet szinte, mint a maszkokkal. Kesztyűk jelen pillanatban szintén kezdenek visszajönni a disztribúciókba, viszont limitált mennyiségben. Továbbra is hiányciknek minősül viszont a paracetamol hatóanyagú lázcsillapító. Korábban nehéz volt beszerezni a C és a D vitamint, mára ha ugyan kisebb választékban is, de kaphatóak a különböző immunerősítőszerek.